Tom Sawyer. Nézd csak, dinnye! Mit akartok ti? Mennyibe kerül? Nagyobb nincs. Ülés ide, csirkefogók, ülés! Az milyen madár? Oda néz, gőzös! Most! A forgatókönyvet Mark Twain regénye alapján Sasha Arango írta. Elmegyünk minden nagy vásárra. Meglátjátok, jó lesz? Tényleg? A világ legerősebb emberét is megnézzük. Hát persze. Vigyázz, óvatosan! Jaj, a fejem. Hé! Csokoládé. Vigyázz! Majd én. Utálom ezt. Joe, ezt nézd meg! Nézd! A szekrény. Várjál! Haki! Megmutattam nekik.
Nem bírom tovább! Hagyjál már! Hát ez meg mi? Kaviár. Kaviár. Az van rajta. Egész biztos. Az van rajta. Undok szaga van! De a doboz szuper. Szerinted mennyit ér? Legalább 5 centet. Hagyjuk azt a hajót, úgy sincs mit elhozni. Hű, mekkora szemölcs. Ha, az csak kosz. Nem, ez szemölcs. Ehhez én jobban értek. Tudom, hogy kell eltüntetni. Mennem kell. Hová? Üzlethák. Csak egy döglött macska kell. Majd este. Hű. Hol voltál? Fürdeni. Nálad vannak a cédulák? Nálam. És a tieid? Nesze, Ez csak 2. Az ára 3 piros. de 3 nincs. Kapsz még egy fogat. Én magam húztam ki. Rendben. De jó legyen a műsor. Bízhatsz bennem. Gyertek! Bújjatok el! Mi van? Kelj föl! Ki? Én? Igen, te! Te ki vagy? Talán nem látod? A holdak birodalmában vagy! Halott vagyok. Nem érzed ezt a szagot? Én csak szúnyogálni akartam egy kicsit. Ha megbocsátást akarsz, az $4 fog kerülni! De nekem nincs pénzem. A pokol tüzén akarsz égni? Várj. Van még egy 5-ös. Mutasd csak! Jó, tedd csak le! És most mentsd a lelkedet! Mentsd a lelkedet, Mac Potter! Jó maga voltam. Honnan van a csontváz? Kiástam! Tűnjön el, te csirkefogó! Érted ez az ember? Mr. Finn. Én nem vagyok mister. Mi van, Muff?
Én halott vagyok. Hogy mi vagy? Hulla vagyok. Hát nem érzed? Akkor hogy tudsz beszélni? Na gyere, csináljuk meg, de siessünk, hogy legyen rá idő. Te is halott vagy, Mr. Finn. Nem vagyok halott. Ez egészen biztos. Én vagyok az, Huck. Jó sorod van. Adsz egy kicsit. Mióta éhes egy hulla? Tényleg elhitte, hogy meghalt. Gyertek, veszünk magunknak cukorkát! Hagyjál! Semmire se fog emlékezni, és azt fogja tenni, amit parancsolok. Keljen fel! Tom! És most Tom! Szia, Amy! Nem akarsz mutatni valamit? De mit? Azt mondtad, hogy nagyszerű. Ezt mondtam volna? Amy! Szívesen megnézném, még ha nem is olyan jó. Szeret téged. Összeházasodunk. Mit akartál neki mutatni? Ha tudnátok. Mondd már! Csak 3 kék céduláért. 3 dobás egy 5-ös, próbálják ki! Próbáljanak szerencsét! Nos, uraim, köszönöm. 1, 2, Nézd azt a balfácát. 3, remek barátocskám! 3 dobás egy 5-ösért, próbáljanak szerencsét! Egy 5-ös, Pont olyan, mint én. menj innen! Miért? Csak fehérek dobhatnak. A pénzem fehér. Az. De te részbőrű vagy. Fogd a pénzed és tűnj el. Ez aztán tud dobni. Itt halljak meg, ha nem csinos. Nézd csak meg, Ki milyen az? érdekes. Te csörbíró lánya. Oda is megyünk hozzá. Konstantinápolyból jöttek haza. Beckynek hívják. Becky. A kislányom. Felejtsd el, túl finom hozzád. Talán hozzád. On the clay road up and down, the wheel is spinning round and round. My heart is bound to the country. Oh girl, don't you cry, blue eyes in the sky. I'm coming home before I die. I'm coming home before I die. Hol van az a kis csivész? Tom! Szét! Mit csináltál a fán? Ez az estére szánt puding. Honnan vetted? Tomtól, Tom neked adta a desszertjét? ha lefestem a kerítést. Tom!
Nem kerítést kéne festened? Én akartam, de Sid nagyon akart festeni. Szégyeld magad! Másokat dolgoztatsz, és azt mondod, hogy te csináltad. Látod? A hazugság mindig visszaüt. Miért mindig rám? Gyere be! Mennyei atyánk! Köszönjük mindennapi kenyerünket. Nyisd meg szívünket, és szoktasd le végre Tomot a csalásról. Szidet meg a falánkságról, mert egyedül nem megy nekik. Amen. A disznó eszik így. Tudod, a túl sok étel elnehezíti a szívet. Ezt te mondod? Nem. Lukács 21. fejezet 34. vers. Jól mondod, Sid. Már egy sárga és 3 piros cédulán van a Biblia versenyen. Neked hány van? Fogadok, hogy egy verset se tanultál meg. Így van? De igen, akarod hallani? Mondd. Nyald ki ott, ahol bűzlik, első vers. Elég legyen. Az ágytatos Sid kezdte. Láttalak Huck Finnnél. Hol? Lent a folyónál. Már megint vele lógtál. Nem. Hányszor mondtam már, Tom? Nincs rád jó hatással. De Huck rendes fiú. Azért lakik lent a folyónál egy hordóban és eszik patkányt. Elég legyen. Elég legyen. Ágytatos Manó! Ágytatos Manó! Elég legyen. Hát csak meg. Na várj csak. Tom, Sid! Elég legyen. Biszkit. Adj neki csak. A kontómra. Mi van a pénzemmel, Daki? Senkinek se kell. Nem tudja kifehéríteni a bőröm. Ha munka kell, van itt valami. Miféle munka? Tudod, hogy Horst Williams meghalt és eltemették. Nem én öltem meg. Senki sem mondta. Muszáj kiderítenem, hogy miért halt meg. Autópsziának hívják, ha? Áss ki nekem. Ássak ki egy hullát? Aha. Az nagyon piszkos munka. Pont egy ilyen piszkos indiánnak való. $1 fizetek érte. $1? Tehát holnap éjfélkor a temetőnél. Muff! Akarsz $1 keresni? Nekem már nem kell dolgoznom. Hisz már halott vagyok. Látod azt a fényt? Ez a holtak országa. Hisz megmondta. A pokol bugyraiban Lucifer megbünteti mind a bűnösöket, és nem kegyelmez az ínyenceknek és a falánkoknak, mint te, Sid. Mocskos vizet kell inniuk, és örökké éhezniük. A restek malomkövet görgetnek, és égő lánc van a nyakukon. A hazugokat Lucifer rozsdás nyásra húzza fel, így ugye? És ez örökké tart. Elnézést!
Tiszteletes úr, gyerekek! Szeretném bemutatni új társatokat Szent Petersburgből. Becky Thatcher. Köszönj nekik, Becky. Szervusztok! Ő pedig az apukája, Thatcher bíró. Üdvözlöm. Nem akarok zavarni. Szó sincs róla. Üljetek le. Épp a Biblia versenyre tanulunk. Minden megtanult bibliai versért egy kék cédula jár. Látod, hogy ránézett? 10 kék céduláért jár egy piros cédula. 10 piros céduláért pedig egy sárga cédula jár. 10 sárga céduláért meg egy szép ajándék jár. 1000 vers. Ez szép teljesítmény. Kinek van közületek már egy sárga cédulája? Egy sárga és 3 piros, de nem akarok mocskos vizet inni. Ezért nem kell sírnod. Na, szív. Na. Nekem 10 sárga van. Tessék? 10. 10 sárga van. Mondd meg a neved, fiam. Tom. Tom Sawyer, uram. 10 sárga cédula. Ez tényleg figyelemre méltó. Gyere ide, és mutasd csak meg a 10 sárga céduládat. Hat, 7, 8, 9, 10. Elismerésem, fiatal úr. 1000 verssor. Jár a szép ajándék? A Biblia. A könyvek könyve. Amit Isten keze írt. 40 pennibe kerül. Tessék, Tomás. Gratulálok. Köszönöm. Tomás, elmondanál nekünk pár dolgot, amit megtanultál? A 12 apostol nevét kétségkívül tudod, nem, de... 12? Jézus követői, a tanítványai. Válaszolj a bíró úrnak, nem kell félned. Az első 2 tanítvány neve Péter, Pál. Dávid és Góliát. Hű, kerítésfestés. Ez rabszolgamunka. Fogalmat sincs. Szerintem 1000-ből, vagy 2000-ből sincs egy fiú, aki jól tudja csinálni. Te láttál már ilyet? Ilyet mindenki tud. Csak hiszed. Bárcsak. Széd! Széd! Mi van? Tudsz kerítést festeni? Nem. Látod? Ő se tud. Pedig okosabb nálad. De azért ne aggódj, öreg fiú. Azt tudjuk, amihez értünk. Nekem is megy. Megmutatom. Dehogy megy. De mennyire megy? Megmutatom. Meg is engedném, de Polly néni nagyon komolyan veszi a dolgot.
is megengedném neked. De ez nem a te kerítésed. Odaadom az almám. De el ne áruld. Begy szó. Rendes vagy, Tom. Tudom, Ben. Hát ti meg mit csináltok? Festetek én is? Ha nekem adod a kardod. Tessék, a tiéd lehet. Alaposan, Ben. Polly néni megnézi majd. Tom, mi is szeretnénk festeni. Mit adsz érte? A búgócsigánkat. Elég lesz? Na jó, kivételesen. De csak rendesen. Én is jöhetnék. Mit adsz érte? A csúzlimat. Jó, igyekezz. Amott van még hely. Szia, Háki! Ha az ördög jön, hogy az új halottak lelkét elvigye, pont akkor dobd a sátán után a macskát, és kiáltsd, ördög a hullához. Macska az ördöghöz, szemölcs a macskához, és el is múlik. A legnagyobb szemölcs is. Psst! Gyere! A halottak nem hallanak? Vagy... Mindent hallanak. Ez a vén Horst Williams. Halálra itta magát. Már csak várni kell. Tényleg muszáj az ördögre várnunk egy vacak szemölcs miatt? Meg akarsz szabadulni tőle? Talán majd máskor. Rendben. Ott az ördög. Horst Williams! Felkelni! Ez az. Kifelé, fiúk! Tudom, hogy itt vagytok. Én is halott vagyok. Gyere ki, Horst! Te vén Horst! Maff van itt! Maff, Potszer! Beszél a halotthoz. Az ivás miatt van. Hát akkor majd kiássuk. Gyerünk, nem érünk rá. Kikötözött így össze.
Kész van, Doki. Messze. Senkinek se kell a pénzem. Ezt tudja. Akkor mit akarsz? Hagyd, Joe, ki akar fizetni minket? Emlékszik, hogy zavart ki a házából? Nem is olyan rég. Pedig csak egy almát akartam a konyhából. Éhes voltam. Tudja, milyen az éhség? Hagyd már, Joe! Hova be? Az apja megvesszőztetett, mint egy négert. És maga is látta. Emlékszik még? Akkor is senki voltál. Félvér. Félvér? Igenis félvér vagy. Se fehér, se fekete, nem jó. Hozzám ne érjél! Most kvittek vagyunk, te átkozott. Szentséges Szűzanya, mi történt itt? Ronda dolog, Muff. Ronda dolog. A Doki meghalt. Ahogy mondod. De nem én tettem, ugye? Joe, én semmit se tettem. Mit mondhatnék? A Doki hátba vágott a fejfával, te elestél és elővetted a kést. És a Dokiba döfted. A lelkemre mondom, nem akartam. De megtörtént. Egyszerűen megtörtént. Nem árulsz el senkinek, ugye? Ugyan már. A barátod vagyok. Sose felejtem el. Jól van, jó, de most tűnj el. Köszönöm. Jól van, de most tűnj el, menj. Tűnj már el, gyerünk. Köszönöm. Köszönöm. Lehet, hogy meglátod bennünket. Akkor megölt volna. Azonnal elmondjuk a serifnek. Én semmit sem láttam. Semmit. Indiana Joe kinyírta a Dokit, és ezért lógni fog. Ezzel a saját sírunkat ássuk meg. Miért? Mert Indiana Joe rájön, ki köpte be. De hogyan? Mert ő indián. Többet lát, mint mi. Ő mindent meglát. A holtakat is megkérdezheti. Egyszerűen mindent lát, és semmit se felejt. Láttad, mit művel Dr. Robinsonnal? Egy mosómedve.
Tom, esküdj meg, hogy nem szólsz róla. Esküszöm. Az eskü csak kis dolgokhoz elég. Ez pedig nagy dolog. Ezt írásba kell adnod, és vérrel megpecsételned. Tessék, ide írd le. Nagyon szépen írsz, Tom. Most jön a vér. Esküszünk, hogy erről soha senkinek semmit nem mondunk, vagy halljunk meg és rothadjunk el. Te láttál engem, Tom? Nem. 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 Most visszajöttem, hogy magammal vigyelek. Ne! Gyere csak! Nem! Én semmit se láttam! Én semmit se láttam! Gyere! Nem! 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 Ébredj már, Tom! Tom! Ébredj már! Tom! Mi történt? Mi történt? Nincs semmi baj, semmi baj. Kicsikém, nincs semmi baj. Csssst. Jól van. Szia, hát, Tom! Egyesetek! Hagyjatok! Hagyjatok békén! Hagyjatok tőletek! Hagyjatok meg! Segítség! Hagyjatok békén! Hagyjatok! Ne! Ne! Mit akartok? Ne! Ne! Mondj már valamit! Mi ütött belétek? Hagyjátok azt a szerencsétlen! Ti meg itt álltok és nézitek, hogy belakasztják! Megölte a doktort! Sose tett volna ilyet! Ez törvényellenes! Azonnal eresszétek el! Most rögtön! Az ő kése volt a doki holtteste mellett! Mindenki menjen haza! Maga is, Miss Polly. Tűnjetek el! Ja! Ja! Te tetted már? Esküszöm, nem akartam. De már nem is tudom.
Használhatatlan a vén fejem. Muszáj szólnunk, Huck. Hogy aztán holtan esünk össze? Ez csak egy eskü. Csak? És mi lesz Indián Joe-val? Az semmi? Ma beszélgessünk a férfi és a nő közötti különbségről. Ki tud nekem egy különbséget mondani? Ben? A lányok, vagyis a nők egészen mások. Ez igaz. De ez így nem túl pontos. Ülj le. Joseph? A lányoknak, nekik nincs Nos? bajszuk. Jó, ez igaz. Ülj le. A nők nem választhatnak. Tessék? Állj fel. A nők miért nem választhatnak? Ők miért nem tanulhatnak? Nos, kedvesem, ha Isten úgy akarta volna, hogy a nők válasszanak, akkor te hol voltál? Huck Finnnél, uram. Huckleberry Finn. Meg kellett beszélnünk valamit. És az nyilván fontosabb volt, mint hogy itt ülj és a férfiak és nők közti különbségről tanulj. Így van, uram. Csendet! Ülj le. A lányok közé! Mi hát a különbség, ami Ádám és Éva óta az emberi nemet erősekre és gyengékre osztja? Évát nem Ádám fejéből teremtették, hogy őt uralja. És nem is Ádám lábából teremtették, hogy őt szolgálja. Nem. Évát Ádám oldalbordájából teremtették. Tényleg bolond. Igen, és jó nagy ötüt. A legkisebb dolog miatt is. Mit csinálsz? Undok áruló. Látni se akarlak többé. Égj a pokol tüzén. Ma este a fürdőfánál. Tessék, alig használt. Mi ütött beléd? Ha egy nő a holdat nézi, csókra vágyik. Ez nem igaz. De bizony. Minden ezt csinálod? Én? Nekem még senkim se volt. Halljak meg rögvest, ha volt másom az életben. Tudom, hogy hazudsz. Én? Figyelj, Becky. Alapítunk egy bandát Huckyval, Joe-val és talán Bennel. Kalózok leszünk. És ők nem hazudnak. Embereket fogtok ölni? Nőket nem. Ők gazdagok. Szépek, és őrülten félnek. Őket barlangba dugjuk. Barlangba? Persze udvariasan. Egy kalóznál nincs udvariasabb. És ott mit csináltok velük?
1-2 hétig puhítjuk őket. Addigra abba hagyják a bőgést, és el se akarnak menni. Akkor belénk szeretnek. Tényleg azt hiszed, hogy beléd szeretnék, ha egy barlangba dugnál? Meglátjuk. Felejtsd el. Amynek tetszett az ötlet? Amy Lawrence-nek? Semmi se történt, esküszöm! Állj már meg! A tiszteletesnek igaza van, neked minden szavad hazugság. Felőlem ott asszalódhatsz a kis Amiddel a kalózbarlangodban. De még őt sem érdemled meg. Itt vagyunk fent. Tom, Aki, de jó. Ezt Polly néni küldte. Köszönd meg a nevemben. Hogy vagy? Fel fognak akasztani. De csodálkozni fognak. Mert én már halott vagyok. Elaludtam a koporsóban, akkor eljött a halál, és ő mondta. Többé már nem halhatok meg. Minden esetre, ha mégse lennél halott. Egy reszelő. Kösz, fiam. Kérsz még valamit? Egy kis pálinkát. Az olcsóbbikból. Fizetés nélkül távozol? Nem, uram. Éppen hazaindultam. Aha. És a flaska is veled megy? Mégis hol laktok? Annyira bombák, nem vettek észre. Gyakran jártok együtt vásárolni? Nem ti voltatok a hajón? Há? Az olcsóbbik fajta. De nem ti akarjátok meginni, ugye? Egy régi barátnak lesz. Aki most rács mögött van. Még sokat kell tanulnotok. Még beszélünk. Jaj, ne! Jaj! Segíthetek? Köszönöm, boldogulok. Még megvágja a szép kacsóját.
Ez igazán kedves, Mr. Joe, a nevem Joe. Tudom ki maga. Tessék, fogadja el. Köszönöm. Ha megbocsát. Várjon majd én. Én itt boldogulok. Nos, hát... Köszönöm. Ezt nekem még sosem mondták. Szép napot, Joe. Szép napot. A francba eltörött. Ez nem igaz. Én tudtam. Becky, tedd vissza a könyvet. Várj, tovább is van. Ez a különbség. Ennyi? Csukd be gyorsan. Csukd be. Csendet! Jó reggelt! Jó reggelt kívánunk, tiszteletes úr! Üljetek le! Úristen! Ki tette? Joseph Harper? Te voltál? Nem. Sid? Nem, uram. Amy Lawrence? Nem én voltam. Becky? Te tetted ezt? Én voltam az. Én voltam az. Nagyon mérges. Erőseket üt. Hol is tartottunk? Biológia 7. fejezet. Nyissátok ki a könyvet.
Baki, csak kalózként vagy igazán szabad. És ha valaki bánt, hát kinírod. Dőzsölünk, vedelünk. Barlangba dugjuk a nőket. De legfeljebb 2 hétre. Mint régen a Mörrel banda. Rengeteg kincset raboltak össze. És most hol van? A Jackson szigeten. Ott vár bennünket. Lelépünk és megszerezzük. Mi atyánk, hálát adunk mindennapi kenyerünkért és a kertünkben termő almáért, melyből a lekvár készült. Ha valahogy elérnéd, hogy Tom megírja a házi feladatát, Sid pedig ne rágja a körmét, azért is hálásak lennénk. Ámen. Ki lehet az? Jó estét. Csak az üveget hoztam vissza. Finom volt a lekvárja. Köszönöm. Ez meg az öné. Nagyon kedves. Köszönöm. Szép estét önnek. Mondja, éhes? Csak egy kicsit. Várjon, Joe. Jöjjön csak be. Jut elég mindenkinek. Köszönöm. Sid, Tom, ő itt Mr. Joe a nevem. Joe, szervusztok. Üljön le. A leves egy kicsit híg. Tudja, nincs pénzünk sűrűbb levesekre. Bizonyára ugyanolyan finom, mint a lekvárja. Köszönöm. Jól vagy, Tom? Így áll egy kortyot. Mit csinál Szent Petersburgben, Joe? A haza ott van, ahol a halottaink. Apám itt van eltemetve. Ez nagy igazság, Joe. A haza az, ahol a szeretteink nyugosznak. Békeporaikra. A temetőben mindegyelő. Te jártál már a temetőben? Válaszolj, Tom. Én? Még soha? Hisz minden éjjel arról beszélsz álmodban. Fogd be! Nem jártam ott. Csak az hiányozna. Szegény Dr. Robinson épp ott halt meg. Muff Potter tette. Rémes egy ügy. Szegény öreg Muff. És most felakasztják. Ez nem rájuk tartozik. Ők még nem tudják, hogy rossz a világ. Milyen igaza van, asszonyom. De a gyerekek néha többet tudnak, mint kellene. Sid, segíts egy kicsit. Egy szó. És a legrémesebb álmaid fognak valóra válni, világos? Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod. Imádkozol? Nem. De, imádkozol. Sid? Na? Nálad nagyobb tökfej még nem jött a világra.
Ott voltál a temetőben. És mindent láttál. Miért hazudtál? Miért hazudsz? Mindent láttál. Joe mindent lát. Gyere ide, Tom. Gyere. Gyere csak ide. Mindent láttál. Joe mindent lát. Ott voltál a temetőben. Nem! Tom! Nem! Tom! Tom! Csak álmodtál. Rosszat álmodtál. Nincs semmi baj. Elment már? Ki? Indián Joe. Már régen. Vacsora után rögtön elment. Gyere ide. Polly néni? Mondd. Rossz lenne, ha már nem lennék. De hát miért ne lennél, Tom? Csak úgy. Igen. Az lenne a legrosszabb, ha többé nem lennél velem. Megszakadna a szívem. Alapos munka. Jó reggel, bíró. Felállt, és így szólt. Köszönöm a levest. A keze jéghideg volt. Le kell lépnünk. És sose jövünk vissza. Soha többé. Sírhat mindenki. Értem, senki se fog. De én? De te velem leszel. Ez igaz. A folyónál várok rád. 1 óra múlva. Ott leszek. Potter, a gyilkos! Úgyis fellógatunk. Csendet! Ezt a kést a holttest mellett találták, ugye, sheriff? Igen. Még rajta van a doktor vére. Ez igen meggyőző. Igen, ez ellen. És ki ez a kés, sheriff? A kés Muff Potteré. Muff Potteré. Köszönöm. Ügyvéd úr. Nincs több kérdésem. Neked itt kell maradnod. Sötét volt. Meg ittam is egy üveggel. Vagy 2-vel. A doktor úr is ott volt. Többre nem emlékszem. Ügyvéd úr,
Nincs több kérdésem. Elhagyhatja a tanúk padját, Mr. Potter. Láttam, hogy már felkapja a kést. Nekiugrott a doktornak, és belevágta a kést jó mélyen. A doktor azonnal összeesett. Ügyvéd úr? Nincs több kérdésem. Mr. Potter védelmére van itt, vagy csak térthajlításokat végezni jött? Elhagyhatja a tanúk padját. Van még valakinek mondandója? Bíró úr, a tanúk minden gyanún felülállnak, így hát a vádlott Muff Potter bűnösnek minősül a gyilkosság elkövetésében. Efelől nincs semmi kétség. Ezzel lezárhatjuk a bizonyítási eljárást. A védelemnek még van mondandója? Nincs, bíró. Nincs kérdése. Adja ég, hogy az utolsó ítélet napján jobb ügyvédem legyen. Uram! Mondani akarsz valamit? Mindent láttam, uram! És akkor Indiana Joe odaugrott, és belevágta a kést Dr. Robinsonba. Miért tetted ezt, Tom Sawyer? Kisfiam! Édes kisfiam! Isten megáldjon, kisfiam! Miért nem mondtad, Tom? Annyira féltem. Nagyszerű gyereket nevelt Miss Polly. Indiana Joe miatt pedig ne aggódjanak. A sheriff előkeríti. Az emberei pedig őrt állnak a háznál. Biztonságban vannak, nem esett bajuk. Én felmegyek. Én meg hátra. Jó. Nem inna egy kávét? Köszönöm. Mi atyánk, óvd minden szerettünket. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el. Itt van valahol. Ki? Indiana Joe. Vissza fog jönni. De ide nem jön, ugye? A sheriff emberein nem juthat át. De Tom, az indiánok ügyesen lopakodnak. Te magad mondtad. Hé, Haki! Azt hittem, még haragszol. Tudod, hol a nagy barlang? Még szép, hogy tudom. Na, ott fogva tarthatnál. Nem 2 hétig, de mondjuk egy délután. Azt meg minek? Gondolkodj csak, kalóz. Mert az akarsz lenni, nem? Látod?
Először elrabolsz. Én tiltakozom persze, de te erősebb vagy. Aztán bezársz a barlangba. De udvarias vagy velem. És aztán végig velem maradsz. Mármint... Nem akarok egyedül ott lenni. Jól mulattok? Elmegy. Milyen érzés hősnek lenni? Rossz, uram. Az embernek nincs nyugalma. Mindenki akar valamit. Ez a hírnév ára. Még az újságban is írtak rólad. Még kakaót? Nem, köszönöm. Becky mesélte, hogy a tintásüveg balesetét is magadra vállaltad. Semmiség volt, uram. Nemes lelkű voltál. Uram, ha tudná, uram, hogy mennyi csínyt követtem már el, amiért Sid kapott helyettem. Magatokra hagylak benneteket. Beszélgessetek csak. Nem. Megyek Huckhoz. Ő a barátom. Ne haragudj, Becky. Köszönöm a kakaót. Viszlát, Thomas! On the clay road up and down, the wheel is spinning round and round. My heart is bound to the country. Oh girl, don't you cry, blue eyes in the sky. I'm coming home before I die. Yoo-hoo! I'm coming home before I die. Huck! Huck! Hucky, haragszol még? Itt valami rothad. Valami hulla rothad. Muszáj volt, Huck. Nem hagyhattuk, hogy Muffot felakasszák. Hogyan? Úgy érti ő meg én? Barátok vagyunk. Nem vérrel pecsételtük meg az esküt. Azok mi voltunk. Minden rendbe jön. Tessék, 40 centet ér. Ezt nem tudod jóvá tenni. De hát miért nem? Mert Indián Joe üldözni fog. Azért. Téged nem említettelek. Bosszút fog állni. Megskalpol bennünket, és a bőrt az övébe tűzi. Tám már itt is van. Hucky, menjünk el innen. Most? Elmegyünk Tűzföldre. És vissza se jövünk. Soha. Soha többé. De ilyet ne csinálj többé. Begy szó, Huck. Vagy halljak meg. Indulás Tűzföldre! Én Tom Sawyer kapitány vagyok. A spanyol vizek fekete lovagja. Én meg Huckleberry Finn, a tengerátka. Kormányt jobbra! Kissé balra tarts! Igenis, kapitány! A Mississippi! Igen! Igen! Sikerült! Mi vagyunk a Mississippi kalózai! Úgy bizony!
Jackson-sziget. Az ott a Jackson-sziget. Mindenki a fedélzetre! Igenis, kapitány! Kikötésre felkészülni! Markötelet eloldani! Juhú! Mi vagyunk a világ legjobb kalózai! A legjobbak! Ilyes vagyok! Vessük ki a hálót! Gyerünk! Csak lassan. Na hát. Miss Polly, sajnálom. Menjünk fel! Milyen messze van még a tűzföld? Szerintem pár napi út. Itt kísértetek járnak. A Mörel banda. Itt osztották el a zsákmányt. Itt. Amíg hajba nem kaptak. Bum! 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 Senki se élte túl. Senki? Egyikük se. Azóta itt kísértenek és őrzik a kincset. Láttad a fáklyákat? A nyomunkban vannak. A serif emberei mindenütt ott vannak. Azt se vennék észre, ha ellovagolnék előttük. Majd jövő télen visszajövünk és elintézzük. Nem. Előbb hidegre teszem azt az áruló patkányt. Aztán tőlem jöhet a tél. A francba?
Ne jó öreg mürelek. Találtál valamit, Joe? A rézangyalát. De hát ez arany. Hisz ez arany. Sok ezer dollár. A Mörel banda kincse. Ugye mondtam. Gazdagok vagyunk. Gazdagok vagyunk. Nincs ott fent senki. Holnapra Illinoisban vagyunk. Mondtam, hogy ezt még el kell intéznem Szent Petersburgben. Jó, rendben. Én elrejtem az aranyat, te meg menj a városba. Elrejted az aranyat? Hová? Ahová szoktuk. A második keresztnél. A második keresztnél vársz az arannyal? Számíthatsz rám, Joe. Nekem jobb ötletem van, barátom. Gyere csak. Megvárjuk a napkeltét. Aztán tovább megyünk. Vissza kell mennem. Vissza kell mennem a városba. Elment az eszed? Indián Joe ott fog keresni. Éppen ezért. De ha engem nem talál, Sidet és Polly nénit bántja. De rájuk vigyáznak. Indián Joe-t senki se állítja meg. Gondold át még egyszer. Legalább 2 nap kell, hogy visszaérj. Vissza kell mennem. Egy férfi tegye, amit tennie kell. Indián Joe barátja. Biztos nem jössz velem? Isten veled. Isten veled. Igaz barát vagy, Haki. Azt hitted magadra, hagylak.
Akkor nem jól ismersz. Csak nem sírtál. Nem. És ha holtan esünk össze? Megint vasárnap van? Mit tudom én? Az Úr az én pásztorom, nem szűkölködöm. Füves legelőkön nyugtat engem, és csendes vizekhez terelget engem. Légy kegyelmes szeretet fiad lelkéhez. Valaki meghalt. És engedd be őt mennyei. De vajon ki? Ámen. Ámen. Szerettem volna olyan lenni, mint ő. Olyan erős, olyan gyors és olyan okos. De sose sikerült. Kiről beszél? Ő mindig jobb alibiket talált ki. Tovább tudott a víz alatt maradni. De most meghalt. Ez rólad beszél. Nem. Tomás bátyám jó fiú volt. Bátor volt. Sose félt semmitől. És sose köpött be. Mindenen megosztozott velem, még ha a nagyobb részt meg is tartotta. Nem. A legdrágább kincseit az én ágyam alá rejtette, és azt hitte, nem vettem észre. Szóval tudtad? Te mindvégig tudtál róla? Te élsz? Miért ne élnék? Ő az. Kísértet. Hol voltál? Leürülök. Indián John visszajön. Posztút akar állni. Láttuk őt, Huck, meg én. Hogyan? De hol? A Jackson szigeten. Azt beszélik, hogy a Claytoni sheriff tegnap elkapta. 50 mérföldre innét. Halleluja! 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 Gyere, Tom, vigyél a menjünk. barlangba. Nagyon bátor voltál, Tom. Halleluja! Halleluja! Hozsanna! Dicsőség Istennek! Dicsőség Istennek! Komolyan, Becky? Csak egy órára. És udvarias leszel. Akkor hát? Hogy érted? Hát, hogy el kell rejtened. Hová, hisz már bent vagyunk? Valahol beljebb. Ez tényleg szörnyen ijesztő. Gyere, menjünk vissza. Rögtön. Becky? Becky?
Becky! Becky! Hú! Aj, Becky. Gyere, Tom. Kívánj valamit. Szeretnék visszamenni. Psst, ne mondd ki, úgy nem teljesül. Itt még nem járt előttünk ember. Menjünk vissza. Gyere! Itt még nem jártunk. De, erre! Ez egyáltalán nem ismerős. Szerintem erre. Eltévedtünk. Nem mondj ilyet! Ha-ho! Minek jöttünk be egyáltalán? Biztos keresnek minket. Ha-ho! Tovább kell mennünk. Segítség! Ha-ho! Ha-ho! Itt vagyunk! Mr. Thatcher! Mr. Thatcher! Mi történt, Miss Azonnal Polly? beszélnünk kell. Tom és Becky reggel óta nincsenek sehol. Szent ég, tudsz valamit, fiam? Mondd csak el. Tommal és Beckyvel találkozom volt naplementekor. Nálam, de nem jöttek el. Elaludt a fákja. Gyere, Becky! Szomjas vagyok. Lassan rágjad. Tom, mind a ketten meg fogunk halni. Dehogy fogunk. Csak vizet kell találnunk. Itt mindenütt van víz. Gyere, Becky! Gyere! Ott van víz. Nem bírom tovább. Innod kell. Így áll. Tovább kell mennünk. Itt várj. Keresek egy kijáratot. Nincs kijárat, Tom. Kérlek, ne hagyj egyedül. Igenis van kijárat. És meg is találom. Megígéred. Polly néni egyszer azt mondta, minden visszajön hozzád. Visszajövök hozzád.
Ígérem. Francba! Eljöttél hozzám, barátom. Igazán kedves tőled. Nem kell félned. Szívesen megmutatom a kincsem. Megtaláltam a kijáratot! Gyere, megtaláltam a kijáratot! Csöndben kell lennünk. Miért? Ne kérdezd! Gyere! Tom. Itt fel! Itt fel! Az nem megy! Becky, muszáj!
Becky hol van? Szerintem még alszik. Hozzád akar menni. Hogy nézel ki? Úgy szorít, mint egy satú. Tudom, hol a kincs. Mi? Indián Joe kincse. A második keresztnél. Magam láttam. Gyerünk! Tom? Huck. Nos, egyet tisztázzunk. Nincs több lakatlan sziget. Se temető, hordó, kocsma és kísértet járt a ház. És barlangászás. Nincs több barlang, fiúk. Rendben? Ígérem, Polly néni. Huck? Rendben, Polly néni. Gazdagok vagyunk. Ez átkozott. Ez a pénz átkozott, Tom. Jobb, mintha nincs pénzed. Magyar hangok. Straub Norbert, Bogdán Gergő, Németh Kriszta, Laudon Andrea, Herman Lilla, Kerekes József, Galambos Péter, Császár András, Boldog Gábor, Cvetkó Sándor, Sörös Sándor, Holnándor, Fekete Zoltán. Magyar szöveg Németh Renáta, hangmérnök és vágó Bederna László, gyártásvezető Németh Piroska, szinkronrendező Orosz Ildikó. A szinkront az HBO megbízásából az SDI Media Hungary készítette, produkciós vezető Szép Erzsébet. Mach die Augen auf, schau dich und zieh ein. Alles, was du brauchst, hast du mit dabei. Spür das Gras und den Sand zwischen den Zehen. Wir sind die barfuß gehen. Und die Erde vibriert bei jedem Schritt. Ja, die Vögel in den Lüften, alle fliegen mit. Keiner hält uns auf, Gutes wird geschehen. Wir sind die barfuß gehen. Barfuß gehen, barfuß gehen, barfuß gehen. Schlag drüber! M-I-S-S-I-S-S-I-B-B-I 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 M-I-S-S-I-S-S-I-B-B-I